ki. Na várjatok, mert mellékküldetéseink vannak. Hoppá, várja, hát itt Summoner Court, meg egyéb dolgok van. Jó, gyerekek. Senki nem sikít. Hát vissza kell menni az oskolába, rendet kell tenni, mert azt hiszik, hogy itt elhanyagoljuk őket. Hát nem így van ez. Amúgy mondjátok már, a szükségszobájába is vissza akarnék menni. You are the talk of the school since you saved Mr. Rabe and I from the Ashwinders. We have come so far. We should discuss the next steps in our plan to stop Harlow. De elfejteti veled a játék, hogy vannak bajok, és ez a jó játék. Vagy hát ez mutatja meg, hogy milyen a jó játék. Vagy Hello. Igen. Are you here for someone called? Ja. That I am. Don't expect to be as lucky here as you were Charlotte-tal in kell Crossed megküzdenünk. Wands. Speaking of which, care to lose? I mean, play a match? Gyere, Of játsszuk le. course, Charlotte. Then may the best summoner win. Oké. Az előzőnél ugye volt egy olyan, hogy a 100-as pontos helyre kellett... Persze, hogy 50-est húz a rohadék. Precisely as planned. Még be is szól. Accio. Állj meg! Sting me with a billywig. I'll never top that. Accio! Az majdnem fagyos lett. Gyerekek, senki ne pukizzon egy nagyobbat, mert az konkrétan le fog esni. Precisely as planned. Accio. Igen, ezt gondoltam, hogy azt nem fogod megállni. Finesse. Az gond. Persze, hogy 40-es... Bocsás, csaló vagy, egy undorító csaló. Precisely as planned. Még egyszer ezt mondja, megimpériózom. Na most akkor várjál, mert ha 50-es csinálok, sem nyerem meg. Tehát ki kéne ütnöm az övét valahogy. Accio. Sok. De az övét is le tudjuk... De miért odaüti vissza? Halló! Such grace. Finesse. Visszavágót Didn't I say akarok. I adore competition? Visszavágót akarok. Summoner's Court winner. Te vagy már egy aljas Hard csaló. luck. Care for another round? Mehet. Absolutely. Don't. Nem érdekel a duma. Kezdjük. Na. Nyomja te aljas csaló. Hú, ez nem egyszerű. Accio! De persze, hogy 50-be nyomja. Precisely as planned. De persze, hogy így tervezted. Persze. Accio. És persze, hogy nem jön át az 50-ben, nem jön át. Nice technique. Accio! Precisely as planned. Chat. A csaj csal. Fixen csal. Nes le. Sting me with a billywig. I'll never top that. Accio! Mi történik alapvetően? 20 pont, 70 pontja van. Tehát alapvetően, ha begurítunk egy 20-ast, is nyerek. El tudom meg gurítani. Ha ez nagyon veszélyes, mert sajátomat is kilökhetem.
Aha, akkor azt kéne csinálni, hogy Accio. Expect you to grace us with a turn csak így sometime finoman. today. Ne, ott állj meg, tökéletes. Nice technique. Nice Wow, technique. you are good. Nice technique, szia. Szia Bálint, cső. Nyertem! Mocskos csaló voltál az előbb, most ki lettél I'm not too taktikázva. proud to admit when I've lost. Where did you learn to play like that? Milyen mák? Gyere ide, Lord Fairy, gyere ide. I play by intuition, natural skill and all that. That's been my strategy. I suppose it only gets you so far, though. Well, you've only one opponent left now. Nem már, I még won't egy say lesz. more than that, but let's just say he's the best for a reason. A francban lesz még egy. Az utolsó, az 5-ös szint, de lesz szám. Hajas csaló az összes. Fixen. Na még egy küldetés. Great Hallba is, ott is jó. Kezdjünk egyet a szobába. Megyünk egyet a szobába. És... Cucc. Hup, hup, hup. Hogy megjelennek. Tik, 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 tik. Hogy tölti be. Nagyon jó. Azt mondja, hogy... jó, dekorálni majd dekorálunk. Szüret. Ez az. Moonstone, Moonstone. Yes. Egyszer. Kétszer. Főzésre föltéve. Maxima, maxima, maxima. Endorus, fókuszos. Ez így max, a HP-s nem kell. Itt fel is lehetjük ezt az adagot főzni. Igen, az olyan durva az utolsó? Azt mondod? Na majd akkor elsőre megcsináljuk. Jó. Főzetek leszedve. Növényzet. Fertilizer. Jaj, azt nem akartam. Scusi. Na, milyen jó kis cuccok vannak itt, mi? Jó, és amúgy azért jöttem vissza, nem a állatkákkal meg ezzel foglalkozni, bár a főzet azok kellett, de ezt akartam megnézni, hogy milyenek a cuccok, amiket találtunk. És ott az egyik kesztyű az jónak tűnik, úgyhogy ezt cseréljük is le. Gear. Kesztyű. Aha. Oké, a többi az whatsoever. Azt a kinézetet azt most rögtön felejtsed el. Tehát azért mindennek van határa. Vagy csak egy sima fekete kesztyű. Úgy, elegáncsosba. Ez az. Nagyon jó. Azt mondja, hogy az senkinek nem jó. Megint tele vagyok a cuccokkal? 19, az még nem olyan vész. Bár missziónak indulás előtt lehet, hogy el lehetne adni dolgokat. Meg, igen. Igen, és akkor most, amit fölvettem kesztyűt, azt update-elnünk kell. Azt mondja, kesztyű. This one, yes. Upgrade. Egyszer. Kétszer, és akkor kéne még a Phoenix-tól a 3-hoz. Igen, és akkor trade-be, meg Imperial Target does extra damage. Nem rossz, de ha már lehet 3-asat tenni, akkor tegyünk 3-asat. Ambush. Significantly increase all damage spells. Whoop. Így. Csodálatos. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Ja, amúgy, ha már itt van Bálint, amúgy ő szólt, hogy nem voltak jól a dodók, nem jól gyűjtöttük be őket, de most már megoldottam, most már okés.
Mert 2 hímet sikerült összegyűjteni a Dirikolból, de most már van egy nőstény, meg egy hím, és az unikornisnál is megoldottam ezt, úgyhogy akár a unikornisból lehet kis unikornis is, nem? Abban a pillanatban unikornisos. Úgy. Feküdözzél lefelé. Majd nem lehet őket így itt hagyni, hát és komolyan. Na. Mindenki most kajál, persze. Amikor ide jövök, akkor kell kajálni. Jöjjön most kajál. Ez a gülümadár annyira cuki, ahogy kinéz. Mi lenne, ha ennél? Na, eszik. Oké. Ezt meg megvárjuk. Egy kis kikapcsolódás, ez mindig olyan cukik itt. Amúgy ide találtunk új cuccot. Ho-ho. Azt a rohadt élet. Wow. Wow. Most már tudok ilyet is. Meg ilyeneket is. Hát egy komplett várat össze lehet építeni. Odas. Ó, jaj. Ó, jaj. Hát, hogy, szóval, hogy én itt majd lehet, hogy off-stream neki kell látni a állatkák helyét is megcsinálni. A kastélyban egy bűvös szoba, amiben van egy kert, amiben egy kis ház. Nem kattam meg az agy... Hát miért kattanna meg? Nem tudod követni, hogy a kastélyban van a szoba, amiben van a kert, amiben van a ház, amiben van benne a konyha. Full jó. Sárkány a legcukibb. Na, bocsánat. Azt mondja, hogy milyen mellékküldetés van itt. Ki akar és mit? Oké. Segítkezünk itt a jó népnek. Az is lehet amúgy, hogy ezt most megcsinálom még ezt a mellékküldetést, hogy fölveszem legalább. És akkor utána megyünk főküldetés vonalon tovább. Pardon me, is everything all right? Minden oké? No, it's not. Na, mi We only történt? had 2 bells to go, but she just had to go and spoil things. I'm afraid I don't follow. Who spoiled Move on. things? Also, what bells? Professor Black ordered Mr. Moon to take down the bells in the bell tower. Said they were giving him a headache. Those bells are a part of Hogwarts. I wasn't about to let that happen. So, I asked my friend Adelaide to help me put them back. We've always been a duo of sorts, Adelaide and Evangeline. Addie and Evie. Anyway, it was going swimmingly until Black started asking questions. Then she wasn't comfortable with our rule breaking. Now I'm stuck, unable to tell which bell goes where. Aha. Miért olyan fontosak ezek a Is harangok? it really that important that the bells go back up? Is it really that important? They're part of the school's history.
Those Értem, az bells like iskola he told a young történelmének Merlin that he részei. was running late to Charms, or called Ignatia Wildsmith to dinner. We can't simply fiddle with history. We're meant to be its stewards. Világos. Did Professor Beck really remove the bells for a headache? It's certainly an odd decree, even for Black, taking down the bells for a headache. I agree. I thought it might also have been that they interrupted his hourly naps. That's all he does in his office, you know. But then I heard... Can you keep a secret? I can. I heard from Alice, who heard from Ollie, who heard from Eugenia, that it's because the bells reminded him of his wedding day. Breaks out in a sweat every hour on the hour. But mum's the word. Hallottam, ahogy Olivia hallotta, hogy mondta neki Rosemary, hogy hallotta, hogy hány emberen menjen keresztül? Seamus mondta, hogy Parvati hallotta. Nem vagyok a bagjatok. A szomszéd nem hallotta, hát ez az. Na jó, vissza kell tennünk Perhaps a I could help put harangokat. the bells back up. Really? Oh, that would be wonderful. The bells are in the bell tower, just above the music room. You're certainly of more help than Adelaide. Szóval azt mondja nekünk, hogy a I harangok... imagine the bells a are just harangtoronyban inside in the vannak. bell tower. Akkor menjünk a music terembe. Revelio. Demigógus. Jó, mondjuk azt már mondta volna, hát nem lenne közelbe. Hülye demigógusok. Amúgy azt... Mennyi van még meg... Itt 4 van meg a 10-ből. 4 van meg a 10-ből. Az nem túl jó. Ezt a maradékot Öcsém. Tüzet okádott. Szóval ezt a maradékot megtalálnánk, már leadhatnánk a Alomóra 3-hoz a cuccost. Na de akkor azt mondja, hogy jövünk föl a tohonyba. Öcsém, te most... Húha, ott van gond azért. És akkor ebbe a terembe jövünk, mert hogy itt van a zeneterem. Ott van a békás akármi. Akkor itt The föl bells lehet must be menni. upstairs. Aha, van itt egy ládikó. Nyissad ki? Aloha Mora. Elromlott az ár. Fixen csalik. Jó, megvan. Oké. Még az is lehet, hogy jó. Itt van az egyik harang, pont előttem, és akkor... ide kell elhelyezni. Nem ide kell. Found them. Oda. I'll have to get those up there somehow. Na, Wingardium vajon, Leviosa, perhaps. Öcsém, ez a játék is olyan, mint a... Na, a Ragnarök bizonyos szituációkban. Wingardium Leviosa. Ennek fussunk neki még egyszer. One up, one to go. Jó hangja van. Azt meséltem nektek már azt a történetet, ami történt velem még ifjú diákkoromban, amikor osztálykiránduláson voltunk a Szegeden, és a szegedi dómba voltunk fönt legfelül, és pont ahogy jöttünk lefelé, ugye a harang mellett van egy ilyen csiga lépcső, ahol lehet fölle menni, és pont nem jól volt időzítve, és amikor a csiga lépcsőn jöttünk le, akkor mellettem megindult így a harang. Én nem szartam be. Szerintem egy óráig remegtem én is. Szerencsétlen osztálytársnőm az fél napon keresztül kocsonyás volt. Nagyon-nagyon durva volt. Konkrét becsinálás. Konkrét becsinálás. Várjatok. Itt van egy béka is. Ó, nagy. Ó. Biztos jó lehetett, nagyon durva látvány volt, hogy így megindul feléd egyszer, csak egy ilyen rohadt nagy harang. Nagyon-nagyon durva volt.
Azt mondja, hogy visszajövünk ide, és ott... Hol? De itt volt fent az Revelio. Igen, oda kell... Az. Yes. Wingardium Leviosa. Ne üsd be! Well, that wasn't too hard. Evangeline should be pleased about this, even if Black isn't. Jó hangja van. Ez hova visz? Loothoz. Micsoda pálca még. Yes. Revelio. Igen, abba pedig... Az mi? Jaj, tányérkák, mint a izének, tudjátok, a Umbridge-nak a falján. Hapszi. Oké, és akkor most vissza a Csajszihoz. Tudatni, hogy megoldottuk a problémáját. 15 000 arany lesz. Jogi, nem szédülök. Ja. Revelio. Nem erre. Fülesbe hogy fájhat, szétesett a fejed most a harangnak a hangjától, ami a játékban volt? Amúgy annyira nem volt durva. Itt alattunk valahol van loot. Az hogy? Fixen csalás. Látjátok a minimapot? Revelio. Nem talált? Most nincs már térkép, hogy merre menjek. I can't believe we found ourselves trapped in that scriptorium. Never again. Revelio. Jól vagy? Egyet csak a cukorkán. Jó, és akkor lejelentjük neki, hogy visszaraktuk a harangokat. The bells are back up, Evangeline. Oh, you're a credit to the school. I can't wait to hear them. I can't wait for the headmaster to hear them. I wish I could see his face. Future generations may not truly appreciate what you've done, but I do. And I hope that you do as well. You don't know how much this means for me and for Hogwarts. Ó, hát mondjuk az se rossz, egy ilyen kürt. Jó. Azt mondja, hogy ez pipa. Igen, akkor ha ott van még egy mellékküldetésünk, vagy az nem is mellékküldetés. Netivel kell itt beszélni. Ó, jó, hogy az ilyen... oké, az ilyen story izé. Akkor azt csináljuk meg. Tudom, mondtam főküldetés, lesz az is szerintem még, úgyhogy ne aggódjon senki se semmit. De menjünk itt még ezt, nézzük meg, hogy Neti mit akar, vagy mit fog elmondani nekünk. Gondolom elmeséli, hogy a muterja... Nice to see you, my young friend. Hát várja, mert ez most változott ilyenné. Wow. Hát eddig nem ez volt. De jó. Hát nagyon karácsonyos. Fél év van. Király. Jó, azt mondja, hogy Neti. Vel kell beszélni. Itt áll oldalt. Hello? I have been meaning to speak with I still can't believe we escaped the Ashwinders. you. May not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly.
Igen. Unfortunately, she Mindenki might tud róla, hogy in mi fact történt. have been even less forgiving than I'd hoped. If she knew more about what you've done, I suspect she'd be proud. If she knew any more about what I've done, she would never let me out of her sight again. I'm sorry. Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. Harlow is as strong as ever. Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Ő Your is father animágus was volt, also an gondolom. animagus, I take it. He could Faterja. become the most majestic giraffe. And Ő he would carry zsiráffá me on his változott back, át, my aha. arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And Lelőtték. it was all my fault. Your fault. Zsiráf formájában lelőtték How a so? fatert, He a died banditák. protecting me. If I had been capable of Szomorú. protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. Az már lassan az év vége fele? Karácsony? Mármint, hogy mi? Miről beszélsz karácsonykor? Nem év vége fele van. Vagy a sztoriban már ott járunk? Are you looking to avenge his death? Hát annak nincs értelme. I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember. Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, Rookwood. and we will succeed. Jó, ennek Thank you again for ez a saving terv, me. így van. You Nagyon deserve szívesen, all of hogy the praise you have megmentettelek. received. De hát jól néz ki ez a karácsonyi díszítés amúgy. Wow. Jégcsap is van meg minden. Oké, na azt mondja, hogy küldetések és mi egymás. Ha minden igaz, akkor itt kipipáltam. Yes, quest. Akkor it's on. Irány le. Oda van amúgy gyors utazási pontunk, úgyhogy nem fog végigmenni a teljes mappon. Elvileg, hogyha a Secret Room-okra megyek, akkor van ilyen, hogy Map Chamber. Map Chamber. Na, lássuk, hogy mivel készül nekünk Fitzgerald. Zotty. Hello. Nincs itt füge professzor. Hát ez a rész is amúgy mennyire rohadt király. Welcome back. Hello. Itt vagyok, igen, yes. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Oh, As you know, I was headmistress in my time. My Tényleg, portrait hangs in the igazgató. headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. hoppá. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself.
You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Világos. Szóval, mivel ő, mondjatok már, igazgató volt itt a Roxfordban, ezért ugye nyilván neki van egy portréja az igazgatói irodába, és ugye hát a következő trialhöz oda kell mennünk az igazgatói irodába, és ott kell az ő portréját megkeresnünk. Viszont ugye abban bízott, hogy mire eljön annak az ideje, hogy ezt a trialt... Én beszélek. Szóval, hogy abban bízott, hogy mire eljön az ideje, hogy ezt a trialt megcsináljuk, addigra vagy legalábbis kicsit segítőkészebb lesz ez a igazgató, aki ugye most van, de hát nem, mert a Black igazgató úr nem igazán segítőkész, maradjunk ennyibe. Úgyhogy el kell intéznünk, hogy valahogy bejussunk az irodába, anélkül, hogy észrevegyenek minket. Oké. Mi sem egyszerűbb. Gyorsan itt némi klémelések fognak történni. Igen. 61-es 100-ból. 5-ról. Nagyon jó. Nagyon jó. Az mi az a fej? Az igen, Pumpkinhead. 20 dual feats. Ja, hogy a kiemelt ilyen küldetéseket kell teljesíteni. Tehát amikor van egy ilyen dualing, és akkor oldalt az ilyen mini challenge-eket, azokat kell teljesíteni. Amúgy csak mondom, hogy a overall progress az nem más, mint let's go. Ja, igen, meg talentpontok. Amúgy van 2 talentpontom. Nagyon sötét garázsló is lehetnék. Flippendo, And for a longer period of time az jó. Killing an enemy with Avada Kedavra kills all cursed enemies. Mi van? Az mondjuk egy kicsit vad. Az is kicsit vad, mehet. Nagyon sötét garázsló vagyok. Néha. Perhaps Professor Fig will know what to do. Aha, tehát akkor beszélünk kéne Figgel, hogy kiderüljön, hogy tudunk bejutni. Most ott egy picit az villogni fog, igen. Szóval, hogy tudunk bejutni az igazgatóiba a következő trialre. Oké. Nem akarok megint Harry Potter filmet nézni este, de annyira megint megjött a kedvem hozzá. Revellios. Nem érvényes. Ez nem érvényes, ez nem jó. Nem kéne. Erről is a zene tehet. Szia, Sari! Még mindig kérdőjel nekem, vagy oda, hogy lehetne bejutni. Confringo! Így próbálj meg. Milyen klassz itt is a díszítés. Hát nem is csilingel. Kezdődik! Kapja! Kapja! Ez még mindig rohadt jó.
Na hát levezette a feszültséget a kolléga. Fig professzor! Fig professzor! Kellene némi segítség, be kéne jutni az Iggyhez. Na, azt mondja, hogy... Ja, nem erre. Egyet föl. Igen. És akkor itt van a sarokiroda, vagy mi? Ez. Yes. Hopp. Némi röcc. Ó, és nincs itt az öreg. Na jó, nem baj. Megvárjuk. Megvárjuk. Áj! Csókolom. Nem. Nem. Majd később majd beszélünk, ne tessék itt lenni. Nem baj, ha itt ott szembe. Most látom. Nem röhög. Mine now, then, me guys. Megvan. Rohadt szemét. Jó, akkor most mehet a mész. Oké. Ez jó volt. Na, let's go. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. No. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Na most, na várjál. 100 fülé főzetet fogunk inni? Na jó. Na jó. Mehet. Kirúgatok mindenkit. Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Hát ez Now zseniális. to find the headmaster's house elf. Szóval meg kell találnunk az igazgatónak a házi manóját, aki remélhetőleg el tudja majd nekünk mondani, hogy mi a jelszó, hogy bejussunk az igazgatóiba. Most mit fognak a diákok reagálni?
Kész van a ház, itt hülye gyerek. Bocsánat, elnézést. Do you have a moment, Professor? Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Na, engedj tovább. I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. Move aside. Mi az a duma? Move aside. Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. What could the headmaster want? Weasley! Gareth! Ide jössz! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor! Yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago. Muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Mennyire rohadt jó, a misszióra reagáltunk, amit csináltunk neki. Well, there's one for my diary. Hát ez rohadt jó. Hát ez zseniális. Greetings! I mean, out of my way, children. Greetings! Headmaster, here, what could you want? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuber pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. Something is very wrong with Professor. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Zseniális. Ez a küldetés zseniális. Professor, a word? I should like to speak with you, Professor. Uh-huh. Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you.
That would be unwise. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. I wonder why. What did we do to deserve him as a headmaster? Hát ez kész, ez a küldetés. I Itt wonder vagytok, almost chat. daily why I accepted this appointment from the ministry. Hát ez zseniálisan király. Ezt nem gondoltam volna, hogy egy ilyet bele fognak dobni. Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? El az utamból. Something seems a little off with the headmaster. Okay. Stand proud, purebloods. The future is yours. Mi ez a szöveg? Hát mindjárt önmagamat nyakon verem. Ajaj. Professor, a word, please. Nem. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I don't miss him, azt mondja. Nem, ezt mondjuk. Well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Zseniális amúgy a szinkron. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. That ought to give Professor Fig some breathing room. Okay. Ajaj. Ebből... Scrope's as hard a worker as any house elf. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it.
Igen. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah, yes, of course. Még ráadásul franciául. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Toujours pur. Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Nagyon jó. Várjatok. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. De nem már, hát... De itt... Jaj, ne, én annyira... Ne, hát ott valamit lehet csinálni a izével. Srácok, ott lehet... Lassan elmúlik a hatása a 100 főzetnek. De én ezt még kipróbálom. Attention, students! I hereby decree that the great... Aha. Hát, mondjuk azt, hogy nem feltétlen működik. Jaj. Jaj, futi. Nagyon jön a büfike. Szia, Zsani, hello. Mi újság? Made it just in time. It's wearing off. Nem én vagyok! Eskü, hogy nem én büfögök! Zseniális ez a játék. Right. I can't believe it worked. Jó, tehát megtanultuk a jelszót. Oké, megtanultuk a jelszót az igazgatónak a irodájához. Király. Adásban vagyok? Akkor sem én voltam. Az igazgató volt. Jó, na de várjál, és akkor most le kell menni a chamberbe? Vagy... Ellopták a questet? Fáradtság, itt Mizu? Hát a fáradtság itt is megvan, de túl jó a játék, úgyhogy pörgetem. Na most beaktiválódott a quest közben. Na, azt mondja, hogy menjünk az Iggynek az irodájába. Fut, szalad. Föl. Igen, kanyar. Ezek a lépcsők. Ezt próbálj meg ne szédülni, érted? Zúgy! Beakad. Az? Ezt már kinyitottuk, yes. És akkor elvileg... Milyen magasan van ennek az irodája? Hát meghűlök. Egy ilyet végigfutnék, azt utána szerintem a tüdőmet is kiköpném. Ilyen lépcsőzéstől. Itt voltunk már, ugye? Ott van egy láda. Stop, szünet. Mi van bele? Nem valami szar. Bocsánat. Azt, hogy nem lehet jó cuccot adni a streamernek. House Elf Armor, wow. Micsoda cuccok vannak itt. Ezt kérem DLC-be. De tényleg. Jó kis lábedzés lenne, az biztos. Szóval, hogy a trimágus tusát. Itt a serleg konkrétan. Kérem. Azt, Jézusom, hirtelen azt hittem, hogy az Iggy jön. Jó, még megyünk tovább fölfelé.
Oké. Loot. Na most, léci. Valami jót. Még akár jó is lehet. Jó, itt nagy kristálygömbözések vannak. Itt csoda, hogy nem száll a füst, mint Snoop Doggnál a szobába, érted? Na. Hol van? Das szobor. Revelio. Nem lett volna még valami más? Whatever. Aha. Na, itt még szerintem nem jártam egyáltalán, vagy ha igen, akkor totálisan. Miért level 3-as? Miért? Hát miért kell szivatni? Aljas szemétség. Az? Level 2 jössz. Aloha Mora. Na azt bezzek, ki tudom nyitni. Ja. Na mutasd ide. Mondom, ki tudom nyitni, nyugi. Mondom. Én jóval azelőtt felfedeztem, hol az Iggy irodája. Ha jó van, nem kell fölvágni, hogy érted, ti már... Revelio. Kávéval isszátok a 100 fülé főzetet, meg minden. Ó, micsoda cucc. Pénz? Papír. Ó, ez a Sharp professzornak a levele, igen, már azt hittem, hogy az ő szobája, de Professor Hackett. As discussed, I have corresponded with the Goblin acquired to the Green Gods. All have been condemned Drankirk's action and some have privately considered that his motives may not be... Milyen kis szoba. Azért ebben úgy ellennél egy hosszú hétvégén. Kellő mennyiségű kakaó elfogyasztása közepette. Ott is van egy láda. Nagyon jó. Szeretjük a lootot.